Az Angliában kezdődő, majd a világ számos területén átfogóan ható ipari forradalom hatással volt az egyes országok népességének alakulására, teljesen megváltoztatta az emberek egymáshoz való viszonyát, és átalakította az életkörülményeiket. A fehérjefogyasztás növekedése, az orvosi ellátás javulása, a járványok visszaszorítása, a közegészségügy fejlődése az átlagosan várható életkor növekedését eredményezte. Emiatt Európa legtöbb országában a lakosság száma a 19. század folyamán a többszörösére nőtt. Az eddig hagyományos társadalmi csoportok, akiket hasonló gazdasági helyzet, közös érdekek és azonos kulturális vonások jellemeztek, ugyan megmaradtak, de létszámuk csökkent, és alkalmazkodniuk kellett a fejlődő világ új berendezkedéséhez. A kora újkor nagy földbirtokosai még mindig hatalommal és befolyással rendelkeztek, de a vezető szerepen már meg kellett osztozniuk az ipari forradalom során meggazdagodó, tőkés vállalkozókkal, akik az egyéni sikereik után a hatalomba is beleszólást igényeltek. A burzsóáziának nevezett polgári vállalkozói réteg vagyon tekintetében nem volt egységes. A nagy tőkések mindinkább kiemelkedtek, elszakadtak a kis- és középvállalkozók tömegeitől, életmódjukkal a nagybirtokos arisztokratákhoz közeledtek. A kiskereskedők, a magasrangú állami hivatalnokok, az ügyvédek, az iparosok, a szabad kisbirtokosok a társadalom középső, még vékony, de egyre erősödő rétegéhez tartoztak. Legalul helyezkedtek el a parasztok és a bérmunkások, akiknek a többsége szegény vagy nincstelen volt. A korszak legnagyobb változása, hogy a korábban túlnyomó többségű, mezőgazdasági munkát végző parasság aránya, főleg a nagyvárosok közelében drasztikusan csökkent. A 19. század elején a munkások és alkalmazottak köre a népesség jelentéktelen kisebbsége volt, viszont az iparosodás terjedésével, új országos és városi szolgáltatások megjelenésével számbeli fölénybe kerültek a társadalomban. Közös jellemzőjük, hogy bérből és fizetésből éltek, szakmánként vagy szakképzettség szerint egymástól elkülönültek, vagyon tekintetében eltérő helyzetűek voltak. De a kapitalizmus világában elfoglalt helyük mégis hasonló volt, emiatt minden országban megjelentek köztük vezetők, akik a közös érdekeiket felismerték, és az ezekkel kapcsolatos céljaikat megfogalmazták. A korai munkásmozgalmak igen változatos képet mutattak, és kezdetben nemzeti keretek között jelentek meg. Tipikus eseménye volt a korai munkásmozgalmaknak a géprombolás, amelyet az a közvetlen tapasztalat vezetett, hogy a gépek elveszik az emberek munkáját. A magukat luttábornok követőinek nevező munkáscsoportok szétrombolták a gépeket, az üzemeket, de nem kímélték a feltalálók házait sem. A legképzettebb szakmák munkásai ismerték fel először a szervezettségben rejlő előnyöket. A szakszervezetek szervezett és egységes fellépéssel, sokszor a munkabeszüntetés eszközével, vagyis sztrájkkal kényszerítették a munkáltatót a bérek emelésére, a munkakörülmények javítására vagy más előnyök biztosítására. Az első politikai célú országos szervezet Angliában jött létre. A chartista mozgalom a politikai jogok kiterjesztéséért jött létre, az általános választójog és titkos szavazás bevezetését, a választhatóságot és a parlamenti képviselőknek fizetést követelt, hogy a bérből élő munkások is lehessenek képviselők. Az angliai példát más országokban is követték, ami az államhatalmak hasonló reakcióit váltotta ki. Idegenkedtek a munkásszervezetektől, ezért tiltották a működésüket, és erőszakosan nyomták el a megmozdulásaikat. Az általános munkás érdekek megfogalmazása nyomán született meg a szocializmus eszméje, amely a társadalmi egyenlőség elvét és a szolidaritást a magánérdek elé helyezi. A szocializmus az anyagi javak igazságos elosztását hirdette, és politikai célként a munkásosztály hatalomba kerülését tűzte ki. A szocializmus két legnagyobb hatású alakja, Karl Marx és Friedrich Engels voltak, akik Párizsban kötöttek barátságot, és közösen dolgozták ki a tudományos szocializmus összefüggő eszmerendszerét. 1848-ban jelent meg az első művük, a kommunista kiáltvány, amelyben a történelmet egymással ellentétes érdekű társadalmi osztályok harcának tekintik. A 19. században ez a szembenállás a tőkések és a munkások kibékíthetetlen ellentéte, amelyben a haszonelven működő burzsóázia kizsákmányolja a proletárokat. Marx víziója szerint a kizsákmányolás elviselhetetlensége miatt először a legfejlettebb tőkés országban, Angliában forradalom fog kirobbanni, amelyet egy munkás érdekeket képviselő élcsapat, a kommunisták fognak vezetni. A győzelmet követi egy láncreakciószerű világforradalmi hullám.
A proletár hatalomátvétel után a tulajdonviszonyok radikális átalakítása következik, amely megszünteti a magántulajdont. A tőkés osztály eltűnik, ezzel megszűnik a társadalmi ellentét is, és megvalósul az osztály nélküli, vagyis kommunista társadalom. A kommunista kiáltvány az 1848-as európai forradalmi hullám miatt nagyon jó időben jelent meg, azonban ekkor még visszhang nélkül maradt. A tömegek megmozdulásaira semmilyen kimutatható hatással nem volt. Egy évvel később Európa elcsendesült, a Marx által megjósolt világforradalom elmaradt, a munkásmozgalmak ideiglenesen meggyengültek. A legyőzött forradalmak követelései azonban nem tűntek el nyomtalanul, a legtöbb európai államban a hatalom engedett, és elhárultak az akadályok a polgári átalakulás, valamint a tőkés fejlődés elől, ami a második ipari forradalom kibontakozásához vezetett. Az ipari fejlődés még dinamikusabb lett, amit a munkások létszámának drasztikus növekedése és a kizsákmányolás új formáinak elterjedése kísért. A munkások ellenállása nem tette lehetővé a munkanap további meghosszabbítását, sőt, a munkások a 10-12 órás munkaidő csökkentéséért küzdöttek, ezért a gyártulajdonosok munkaintenzitás fokozásával igyekezték a termelést felpörgetni. A növekvő elvárásokat a munkaviszonyok és az életkörülmények javulása egyáltalán nem követte, ráadásul állandósult a munkások 5-10%-ának a tartós munkanélkülisége, ami a sztrájkkal fenyegetőző és béremelést követő szakszervezetekkel szemben könnyen kihasználható körülményt jelentett a gyártulajdonosok számára. 1857-ben bekövetkezett az első nagy globális gazdasági válság is, amelynek során több ezer bank zárt be vagy állította le a kifizetéseket, és hanyatlani kezdtek a tőzsdék. Az eladatlan áruk miatt leállt a termelés, ami az üzemekben dolgozó munkások megélhetését veszélyeztette. Ebben a helyzetben pedig ismét megnőtt a munkások érdekképviseleti szervezeteinek a szerepe. A szocializmus eszmei atya, Karl Marx a világforradalom elmaradása után azt a következtetést vonta le, hogy a kommunizmus megvalósításának új iránya a szakszervezetek és munkásszövetségek nemzetközi együttműködésének megszervezése lehet. Az angol, francia, német és lengyel munkásképviselők ezért 1864-ben megszerveztek egy nagy nemzetközi munkásgyűlést. Az International Working Men's Association, közismert rövid nevén az Internacionáli alapító kongresszusát Londonban tartották, és határozatban megfogalmazott célja a nemzeti szekciókba osztott munkásmozgalmak közötti együttműködés támogatása, és végső soron az elnyomott munkásság hatalomra kerülésének segítése volt. Az Internacionáli azonban összetételénél fogva nem csak irányító szervezet volt, hanem olyan nemzetközi vitafórum is, ahol összecsaphattak a szocialista mozgalom különböző irányzatai. A kispolgári demokrata szárnyat adó francia prudonisták, a békés szocialista átmenetet hirdető német lassalleánusok, az angol szakszervezeti mozgalmak, a tudományos szocializmust valló marxisták és a forradalmi radikalizmust hirdető anarchisták is a saját nézeteiknek akartak nagyobb befolyást szerezni. Az Internacionális szervezeti és működési szabályzata alapján évenként összehívott kongresszusokon 1865 és 1870 között számos határozat született, amelyekben heves viták után egyre inkább a marxista nézetek kerekedtek felül. Az egymás felé nem közeledő álláspontok miatt azonban az ellentétek egyre fokozódtak, ami az egységes működést egyre nehezebbé, majd lehetetlenné tette. A szervezetben előbb a rebelli szocialista irányzatok kizárásával próbálkoztak, majd Londonból New Yorkba tették át a szövetség székhelyét, végül 1876-ban a Philadelphiai kongresszuson kimondták az első nemzetközi munkásszervezet feloszlását. A 19. század utolsó 3 évtizedében a kapitalizmus továbbfejlődésének viszonylag békés időszaka köszöntött be, elmaradtak a forradalmak, és az 1878-as orosz-török háborút leszámítva háborúk sem voltak Európában. Az élénk gazdasági környezet bőven teremtett munkalehetőséget, és a társadalom városokba koncentrálódó, ezért jól látható munkásrétegének életkörülményei is javultak. Ez utóbbi abból a felismerésből született, hogy az állam szociális intézkedésekkel mérsékelni tudja a társadalmi feszültségeket. Az állam szociális szerepvállalására először Németországban 1883-ban került sor, ahol társadalombiztosítási törvényt fogadtak el. Ennek lényege, hogy az állam olyan ellátórendszert működtet, amely betegség vagy munkaképtelenség idején támogatást biztosít a bérükből járulékot fizető tagjainak. A következő években a német példát Franciaország, majd Anglia is követte, majd csatlakozott a többi európai állam is. Magyarországon 1891-ben született az első munkásbiztosítási törvény.
A társadalombiztosítási rendszer a mai napig része a jólétre törekvő államok működésének. A század végére a katolikus papság és a keresztény értelmiség körében is megnőtt az érdeklődés a szociális kérdések iránt. 13. Leó pápa 1891-ben megjelent Rerum Novarum című körlevele is a munkások helyzetével foglalkozik. A pápa a keresztény szocializmus lényegét a társadalmi osztályok szembenállása helyett az egyház, az állam és a munkásság együttműködésében látja. Nézete szerint a keresztény erkölcsösség segítségével a katolikus egyház közvetíthet a szemben álló felek között, egymás helyzetének megértésével pedig a kizsákmányolás megszüntethető, és a munkásság jogainak biztosítása is békésen elérhető. A 19. század végére a munkások érdekeit már nem csak szervezetek, hanem politikai pártok is képviselték, ami miatt az európai munkásmozgalom két irányban fejlődött tovább. A bőséges munkalehetőség és a szociális törvények miatt javuló életkörülmények miatt a pártok már nem ragaszkodtak a kapitalista rendszer megdöntéséhez, csak annak átalakításához. A szociáldemokrácia legfontosabb célja az általános választójog és a titkos szavazás bevezetése volt. A munkásság forradalmi irányzata egyre inkább Európa keleti felére húzódott, ahol a fejletlen gazdaság nem adott lehetőséget a békés változtatásra. Ezt igazolta az 1889-ben összeült második internacionálé is, amelynek párizsi kongresszusán a legfontosabb a forradalom és a reform viszonyának megvitatása volt. Bár a küldöttek a hosszú távú közös célként továbbra is a hatalom megszerzését jelölték meg, azt nem tudták eldönteni, hogy ez milyen eszközökkel történjen meg. Máig ható érdekesség, hogy május 1-e ekkor vált nemzetközileg kiemelt nappá a munkásmozgalom történetében. 1886-ban Chicagóban sztrájk kezdődött a 8 órás munkaidő bevezetéséért, amely több napig tartó és mindkét oldalon halálos áldozatokat követelő zavargásokba torkollott. Erre emlékezve a kongresszus úgy határozott, hogy 1890. május 1-én a szakszervezetek és egyéb munkásszerveződések együtt vonuljanak fel a 8 órás munkaidő bevezetése, illetve a nemzetközi szolidaritás kifejezése érdekében. Az esemény évről évre ismétlődővé vált, és május 1-e ma a világ legtöbb országában hivatalos állami szabadnap. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!